Sziasztok, srácok! Ma drónnal repülünk, és megtaláljuk az igazi Bonekambalábu békát a valóságban, egy roncstelepen. Maradjatok velem és derítsük ki, hol él ez a béka, hogy néz ki, miket csinál, és miért támad rám. Azt mondják, emberekre támad, és a roncstelepen él, ahol az autókat összetörik, és alkatrészekre szedik szét. Épp most érkeztem a legközelebbi roncstelepre, ahol Bonekambalabut látták. De mielőtt elindulnánk, hogy megkeressük, derítsük ki lehet ez a Bonekambalabu valójában. Ez egy videó a Derek Solomon csatornáról. Olasz agyrohadás. Innen ered Bonekambalabu. Nézzük meg, srácok! Ambalabu. Minden egy béka kísérlettel kezdődött. Szuperkatonákat akartak létrehozni. A katonaság készített valamit, és a békára öntötte. És a béka hatalmasra nőtt. Nézzétek, akkora, mint az emberek. Úgy sétál, mint az emberek. Működött. Szuper gyorsan megnőtt. Hű, de hatalmas és ijesztő. Aztán valami történt, és mindenki félni kezdett. Az emberek elkezdtek átalakulni. A tudósok elkezdtek békalényekké változni, senki sem tudja miért. Aztán elkezdték kiirtani őket. A laboratóriumot végleg bezárták, de nem minden ment simán. Nézzétek, az összes folyadékot, amit a békákon használtak, beleöntötték a folyókba és a tavakba. Nézzétek ezt a mocsarat! Zöld és hátborzongató. És gumiabroncsokat dobtak bele. Használt gumiabroncsokat. És nézzétek, mi történt. Amikor a gumi hozzáért a vízhez, és ahhoz a zöld folyadékhoz, az elindított egy átalakulást. És így született meg Bonekambalabu. Egy embergumibéka. 3-1. Ez elég menő, srácok. Oké, emelkedjünk a levegőbe, és nézzük meg, mi a helyzet. Aztán leereszkedünk a roncstelepre. Itt egy elhagyatott hely, de ezt is felfedezzük, srácok. Kinyitom az antennákat, hogy jobb legyen a jel. Kíváncsi vagyok, hogy Bonekambalabu hol rejtőzik. Egy abroncsban? Talán egy autóban? Vagy talán valahol egy fészerben? Vagy talán heverészik valahol? Vagy talán egyáltalán nem heverészik? Talán sétál vagy gurul? Nem tudom. Ugye vannak lábai? Nem tudom, hogyan mozog, srácok. Teljes a csend. Nincs itt semmi és senki. Teljesen elhagyatott. Mi történt itt? Valami mozog. Egy furgon az. Nem annyira elhagyatott, mint ahogy gondoltam. Azt hittem, valami történt itt. Most már nagyon közel vagyok. Nincs semmi mozgás. Sem emberek, semmi. Mintha apokalipszis lett volna. Nézd, itt is. Csak autók parkolnak. Hol vannak az emberek? Hol vannak a munkások? Munkanap közepe van. Délután 2 óra. Hétköznap, nem hétvége. Nézzétek, elhagyatott autók, teljesen benőtték a bokrok. Ez egy kis roncstelep. A roncstelep mellett van egy üzleti park is. És néhány működő autó is. Talán ezen a helyen nem találjuk meg Bonekambalabut. Tudjátok, a gumiabroncs békát. De azért megpróbálom. Mit szóltok, srácok? De jó lenne megtalálni. Bárhol is van, ma biztosan megtaláljuk. Ha nyomtok egy lájkot, hamarosan megtaláljuk. Ígérem. Érzem. A lájkok segítenek az eszemnek. És megérzem, hogy merre repüljek. Olyan ez, mintha a lájkok erőt, energiát és irányt adnának nekem. Mit szóltok, srácok? Ti elhiszitek ezt? Én igen. Én hiszek a lájkokban. Szuperek vagytok. És imádom olvasni a kommenteket is. Komolyan. Ha valahol látjátok a kis békát ebben a videóban, kérlek, írjátok meg kommentben, ha én nem venném észre. Lehet, hogy nem veszem észre. Talán a béka repülni is tud. Ugye nem? Nézzétek. Egy traktor. Nagyon hasonlít Bonekambalabura. Zöld, fekete gumikkal, és belül sárga. Hűha, gyerünk, kövessük! Lehet, hogy ez a Bonekambalabu, amelyet traktorrá alakítottak át, vagy azt a pótkocsit hátul? Milyen pótkocsi ez, srácok? Írjátok meg, hogy ezt mire használják. Mire használják ezt a gazdák? Mit csinál ott hátul? Szénabálát készít? Vagy szénát forgat? Írjátok meg kommentben. Szerintem egy utánfutó, ami összegyűjti a szénákat és kerek bálákat készít. Tudjátok, a nagy sárga bálák a mezőn.
Vagy lehet, hogy műanyagba csomagolja őket. Nem tudom. Írjátok meg, ha tévedek. És írjátok meg, hogy szerintetek mi ez. És elolvasom. Hűha, nincs itt semmi. Csak egy autó suhant el. És itt is egy csomó roncs. Úgy érzem, a béka itt van valahol. Nem. Semmi. Semmi jele, srácok. Ó, várj, mi ez? Mi történt itt? Mi van azzal az autóval? Miért szedték úgy szét? Mindenhol szétszedett autók. Vigyétek a roncstelepre. Kaptok érte pénzt. Itt csak a szemetet halmozzátok. Nem értem. Az autót eladod, és pénzt kapsz érte. A fémhulladék egy jó üzlet. Talán ma még bombardíró krokodilót is látjuk. Régóta nem láttam, már hiányzik. Hát, ma nem biztos, hogy itt lesz. Hűha, az egy érdekes házat előttünk. Talán ott lakik Bonekambalábu béka. Miért hívják úgy, hogy Bonekambalábu? Ez biztos jelent valamit. Bonekambalábu. Portugálul a boneká babát jelent. Ez minden, amit tudok. Az Ambalábu, hát azt valószínű kitalálták. Lehet, hogy a béka itt lakik, srácok. A ház tökéletes neki. Egy lélek sincs, aki zavarná itt. Nagyon szép belül. Teljesen benőtte a növényzet. És hé, ott van egy folyó. A békák folyóban vagy tóban élnek, ugye? És imádnak úszkálni. Talán találok itt egy tavirózsát, aminek a levelén a gumibéka ül. Vagy talán mégsem. Oké, most menjünk egy igazi roncstelepre. Mindjárt meglátjátok, milyen hatalmas. Egy kicsit előre repülök, és ott jobbra fordulok, és nézzétek, srácok! Nézzétek azt a roncstelepet! Na ez aztán rengeteg autó. Na ez már jobban néz ki. Itt biztosan megtaláljuk Bonekambalábut. Érzem. Amikor érzem, mindig megtalálom. Most nem csak őt, mindent megtalálok. Főleg, ha lájkoltátok ezt a videót. Amikor sok lájkot kapok, megnő az energiám, és egyenesen oda megyek, ahol a béka van. Szóval hol lehet? Bárhol lehet. Szó szerint bárhol. Egy autóban, egy gumiabroncs helyén, a csomagtartóban pótkerék helyett. Néha a pótkerék nem csak a csomagtartóban van, hanem az autó alatt, vagy a hátulján, vagy a tetején, vagy egyáltalán nincs. Manapság az autókhoz csak egy kis pótkerék jár. Egy olyan picike, vagy néha semmi. Csak egy pumpa és egy kis haba gumiabroncs töltéséhez. És ha segítségre van szükséged, hívnod kell valakit. Az éjjel-nappali autómentőt. Jönnek és kicserélik az abroncsot, ha van megfelelő méretük. Ha nincs, akkor várnod kell. Vagy elmész máshova. Nézd, mennyi gumiabroncs. Ez rengeteg abroncs. Azt hiszem, láttam valami mozgást arrafele. A mindenit. Mennyi abroncs. De egyetlen békesség. A mindenit. Mennyi roncsautó van itt? Hihetetlen. Mik azok? Lökhárítók? Igen, biztos árulják őket. Hű, micsoda roncstelep. Sok csomagtartó van nyitva. Vajon mi lehet bennük? Repüljünk lejjebb? Felteszem ezeket a kérdéseket, de nem csinálok semmit, csak repkedek. Oké, most lassan lejjebb ereszkedek. Remélem, nem veszítem el a jelet. Biztos autókat zúznak itt össze. Ó, azok a kotrógépes srácok biztos imádják a munkájukat. Autókat zúznak össze. Azokban a présekben zúzzák őket össze. Azok a srácok biztos nagyon élvezik ezt csinálni. Biztos te is szeretsz összetörni dolgokat. Szeretsz összetörni dolgokat? Összetörni a tányérokat. Vannak, akik imádnak összetörni dolgokat. De te ne tedd ezt. Csak a saját dolgaidat törd össze, ne másét. Az nem jó dolog. Ó, láttátok ezt, srácok? Egy béka volt. Ezt jól láttam. Az autók között. Ahol a kék és a szürke van. Gumi van a tetején. Azt hiszem, a béka volt ott. Jó helyen vagyok. Ilyen közelről még sose láttam. Még közelebb akarok menni. Ereszkedek kicsit. Ó, hol vagy te, kis béka? Kikerülöm a vezetékeket. Egy kicsit feljebb repülök. Hol van? Ti látjátok? Hú, annak az autónak egyik ajtaja nyitva van. Azt hittem, ott áll valaki. Úgy nézett ki. Az ajtó nyitva van, és valami csöpög belőle. Úgy nézett ki, mintha valaki lenne ott. Hol van a béka? Hé! Láttátok a fehér furgon mellett? A nagy mellett! Ott! Elbújt. Közelebb repülök, látni akarom. Itt van valahol. Talán ez egy másik? Nem ugyanaz, amit korábban láttam? Talán több is van? Hol bujkálsz? Gyere elő! Mindenki közelről akar látni. Talán hall engem, és ezért bujkál. Talán félénk és kedves? Vagy veszélyes? Nem tudom. Most nem látom. Fú, milyen káosz van itt. Összetört autók egymásra dobálva. Nem valami szép látvány. Boneka, Ambalábu.
Ott van! Elfutott! A bokorba futott! A bokrok között van! Hogy tud elbújni ott? A bokrok alatt? Tényleg el lehet ott bújni? A csomagtartó nyitva van. Azt hiszem, abból a csomagtartóból ugrott ki. Láttátok ezt, srácok? Bement a bokrokba. Talán most azon a mezőn van. Mi a fene, srácok? Az előbb ott volt. És kirohant arra a mezőre. Nem értem. Nem látom. Hé, nézzétek az úton, ahol a sárga kotrógép van. Arra gurult a fák mögé. Utol kell, hogy érjen. Menj, Rájmik, menj! Hol vagy? Mint mindig, most is bujkál előlem. Nem látom. Gyerünk, Béka! Gyere elő! Béka? Ott van! Nézzétek! Az úton gurul az autók mellett! Hová mész? Követem! Nagyon gyorsan gurul! Hú! Ránagyítok! Elment a srác mellett! Észre sem vette! Olyan gyorsan megy! Hú! Oké! Kiment az útra! Nem vagyok messze attól a helytől. Tényleg közel vagyok. Épp mögöttem van. Hol van? Nem jött ki az útra? A tükrökben nem látom. Srácok, ha látjátok, most azonnal írjátok meg. Én nem látom. Ott mennek az autók. De hol van az a béka? Ember, hová tűnhetett? Ott van! Ott van! Nézzétek! Az úton, a kerítés mellett! Felém jön! A fehér autóban vagyok. Erre jön, srácok! Igen, az autó mellett van. Itt van. Srácok, valahol itt van. Közelebb hozom a drónt. Valahol a közelben van. Gyere. Nem látom a drónnal. Nem már. Inkább kiszállok az autóból, srácok. Hol lehet, srácok? Az előbb itt volt. Én láttam. Talán arra ment? Nem látom. Nem tudom, hová ment. Meg kell nézzem a drónt. Ti látjátok? Írjátok meg, ha igen. Nézzétek vissza a videót, hát ha meg lesz. Egyszerűen eltűnt. Oké, megnézem a drónt. Monica Ambala. Srácok, nagyon közel van. Valahol ott. Nagyon közel. Oda repülök a drónnal. Nem megyek oda gyalog. Ki tudja, mennyire veszélyes. Oka van annak, hogy meg akartak szabadulni tőle. Oké, nézem a drónomat. Fogalmam sincs, hol van. Hová tűnhetett, srácok? Ha láttátok a drónon, miközben repkedtem, kérlek, írjátok meg. Kommentben. Ott van! Nézzétek! Nem, de ő az! A fa mellett. Hová megy? Arra, nézzétek! Miért? A bokrok közé! Hogy került most oda? Mikor jött ide? Végig itt voltam. Láttam volna, hogyha ide jön. De ott van, srácok! Most hol van? A bokrok között? Nincs ott. Biztos a bokrokban van. Hová tűnt, srácok? Béka, gyere elő! Ott van! Ott van, srácok! A szobor mellett. Erre jön. Levideóztam. Ilyen közelről. Wow, tisztán látjuk. A mindenét. Még innen is látom őt. Kicsit messze van, de akkor is. Ne gyere túl közel hozzám. Már kezdek félni. Vajon most mire gondol? Talán arra, hogy mi repül itt? Vajon a béka tudja, mi ez a drón? Rám akart ugrani. Nem már! Srácok, lehet, hogy veszélyes. Most visszahozom a drónt. Most épp erre néz. Látjátok? Lassan felém jön. Srácok, a fenébe! Srácok, iratkozzatok fel az Anglikozik csatornára! A béka üldözőbe vett. Vagy talán mégsem. Lemaradt. Vajon mit akart tőlem? Mit gondoltok? Írjátok meg kommentben. Élveztétek nézni ezt a békát a valóságban? Ha igen, írjátok meg kommentben. Mi más szeretnétek látni a békán kívül? Iratkozzatok fel az Anglikozik csatornára. Nyomjatok egy lájkot, szeretlek titeket! Sziasztok!